Szeretettel köszöntelek, a csajozbe.com videósorozatának első részét láthatod. A genetikailag vonzó, illetve fizikailag vonzó férfiak közötti különbségről fogunk ma beszélni. A genetikailag vonzó férfi az, aki eleve Adonis testtel jóképűnek született. Minden férfi arról álmodik, hogy genetikai adottságai révén vonzó legyen a nők számára. A genetika, a velünk született adottságok, a DNS-ünk azonban nem megváltoztatható, és bizony vannak, akiket nem éppen előnyös külsővel áldott meg a sors. Természetesen az igazán leleményes és önmagukat elfogadó emberek azonban a kreativitásukat kihasználva képesek bármiből előnyt kovácsolni. Genetikailag vonzónak lenni nem biztos azonban, hogy előnyös. Miért? Mert a legtöbb genetikailag vonzó férfi csak ideig-óráig vonzza a nőket, megtartani szinte képtelenek maguk mellett bárkit is. A genetikailag vonzó férfiak hatalmas, még talán saját magukon is túlnőtt önbizalommal, sokkal inkább nagyképűségnek, beképzeltségnek mondott attitűddel rendelkeznek. Egyszerűen annyira biztosak a dolgukban a nőkkel kapcsolatban, hogy elfelejtik tisztelni őket. Természetesen tisztelet a kivételnek, de mégis ez a nagy átlag. A legtöbb nő utálja a felfuvalkodott, seggfej és bunkó pasikat. Bár vágynak a domináns, jóképű fickókra, de javarészt általában csak azért, hogy irigykedjenek majd rájuk a barátnők, mert a hiányolt kedvesség, tisztelet és törődés azért még a jóképűségnél is fontosabb. A nők hitegetik magukat nagyon sokáig, abban reménykednek, hogy a férfi a kedvükért majd megváltozik, és gyakorlatilag a nagyon domináns, nagyon jóképű férfiból egy igazi, kedves és romantikus alkatú férfit fognak varázsolni. Szenvedélyesen rajonganak a nők az ilyen pasikért, és nagyon kitartanak amellett, hogy igen, ők bizony meg fogják tudni változtatni őket. Ez azonban nem így megy. Ezek a férfiak kalandokra, rövidtávú kapcsolatokra alkalmasak csupán, mivel nem lételemük a monogámia. Sokszor beképzeltek, és a nők bercsípik ezt, egészen másra vágynak. A fizikailag vonzó férfiakra. A fizikailag vonzó férfi tulajdonképpen egy átalakulási folyamat, egy személyiségfejlődés és egy fizikai változás során fejlődik ki. A fizikailag vonzó férfiak ez alatt a fejlődési folyamat alatt megismerik önmagukat, tisztába kerülnek a saját tulajdonságaikkal, képességeikkel, és új készségeket sajátítanak el. Nem önzőek, tisztelnek másokat, a nőket is, és célokkal rendelkeznek, amelyek valós értelmet adnak az életüknek. Minden téren képesek biztonságot teremteni maguknak, és ezáltal a nőknek is. A személyiségfejlődés egy nagyon fontos folyamat. Személyiségfejlesztésre a genetikailag vonzó férfiak nem is gondolnak. Egész egyszerűen úgy gondolják, úgy tekintik jónak magukat, ahogy vannak. Jó dolog az elfogadás, ha szeretjük és tökéletesnek látjuk magunkat, mindaddig, amíg nem tűnünk ettől beképzelt majomnak. A fizikailag vonzóvá váló férfiak képesek bebizonyítani a világnak, és ezzel együtt a nőknek is, hogy milyen hihetetlen és erőfelettinek tűnő dolgokat képesek véghez vinni. Ezek a férfiak célok mentén haladnak, célokat tűznek ki, hogy egyensúlyban legyen az életük. Megtanulnak küzdeni, kitartani és biztonságot teremteni. És hogyha már a biztonság szóba került, a nők számára az egyik legfontosabb a férfi kiválasztásánál, hogy a láthatatlan és egy szempillantás alatt működésbe lépő szenzoraiknak megfeleljen a pasas. És az egyik ilyen szenzor a nőknél a biztonsági szűrő. Biztonság alatt pedig a nők nem azt értik, hogy fizikailag legyen izmos és tudja megvédeni a nőt. Biztonság alatt, amelyre vágynak a nők és keresik is a férfiban, a fizikai, anyagi és érzelmi biztonságot együttesen értik a nők. Csak a fizikailag vonzóvá váló, kemény személyiségfejlesztő munkát végzett férfiak képesek a nők számára minden téren biztonságot nyújtani. A legvégén ugyanis, amikor már megállapodni készül egy nő, úgyis egy fizikailag vonzó, stabil férfit fog választani, és nem azt az Adoniszt, genetikailag vonzó férfit, aki gyakorlatilag tojik rájuk. Nem tudom szebben mondani. A tudatos, érett és tartós kapcsolatra, esetleg házasságra vágyó nők a férfiakban keresik azt, amire vágynak. Mindent. A biztonságot és a stabilitást is. Ez pedig egy genetikailag vonzó férfi nem tudja megadni. Ne csüggedj, hogyha nem álltott meg a sors genetikailag vonzó külsővel. Tegyél azért, hogy fizikailag vonzóvá válj a nők számára, és meglátod, hogy hihetetlen eredményeket fogsz elérni. Hogyha
Szeretnél elindulni egy személyiségfejlesztő folyamaton, változtatnál az életeden, fejlesztenéd a személyiségedet, szeretnél dominánsabb férfivel válni, emellett fizikailag is vonzó akarsz lenni a nők számára, tartalmasabb, érdekesebb életet szeretnél úgy kommunikálni, hogy bárkit levegyél a lábáról, és ezt már most el akarod kezdeni, akkor Sarah Haley Férfi Dominancia című könyvét ajánlom, amellyel garantált eredményt érhetsz el. A könyv segít meghatározni, kitűzni a céljaidat, és azokat pontosan lépésről lépésre végigvinni, eléri azt, illetve segít abban, hogy bővüljön a szocsköröd, szert tehetsz hihetetlen magabiztosságra, megtanulhatsz kommunikálni nem csak a nőkkel, hanem általában is, és hidd el, meg fogod találni magadban a domináns férfit. Köszönöm, hogy időt szántál a videó megtekintésére, és hogy tisztázhattuk a domináns és fizikailag vonzó férfiak közti különbséget. Döntsd el, melyik táborhoz tartozol, és szeretnél átalakulni, változni, hogy sikereket érjél el. Én azt kívánom neked, hogy minél előbb csajozz be!